döntöttem, hogy elmegyek ma Cambridge-be. Jó idő van, csak fúj a szélszor. Biztos, hogy nagy szélzaj lesz, meg is állok inkább. Megyek a vasúthoz, megveszem a jegyet, aztán megyek. Szóval mehetünk Cambridge-ben 8 funtért, 8x4, 3200 forint oda-vissza. Király, mi? Ez már biztonsági védelem. Nem maradhat el a reggeli kávé. Ez egy ilyen, hogy mondják otthon, ilyen resti, vagy mi az? Azt ott vettem, ilyen újságárus. Megvettem egy rágót, úgy, hogy be tudjuk rágózni. Az meg ilyen extra strawberry. És ezben ilyen lapok vannak, 14 lap van. Nem olcsók itt a dolgok amúgy, de ja, ez így összesen volt 3 font. 1200 forint egy kávé, ami rágó. Kávé ez mindenhol nagyon drága. 1 font alatt nincsen kávé. 1,80 volt ez. Sok. Drága minden. Nem sokára jön a vonat, 4 perc. Aztán megyünk. Na, már vonaton vagyok. Most veszem észre, hogy ez extra. Otthon meg Orbit, ugye? Orbit, Weird Place, az a neve. Mit vannak? Zene már benne külbe. Nézzük meg, hogy néz ki a rágó. A műanyagból már kicsomagoltam. És ilyenek vannak benne. Jó a fresh. Na megjöttem, itt vagyok Cambridge-ben. Megyek, keresek valami térképet, vagy valamit. Aztán elkezdem felfedezni a várost. Kiértem az állomásról, mögöttem London egyik jellegzetessége, vagy hát Anglia, a dupla busz. Már messze van egy picit. Imádom az ilyen házakat, azok a kémények, meg minden. Nagyon jó néz ki szerintem. Tipikus angol telefonfülke, csak az át van alakítva, ilyen ingatlanos, akármire. Tök király, jól néz ki. Ott van egy templom mögöttem, és itt van szembe velem egy katedrális. Megnézem azt közelebbről, hát be tudok menni. Tiszta Harry Potter az egész. Bejöttem a katedrálisba, nem tudom, mi se lesz szerintem. Ja, mi se van.
Hát bent éppen mi se volt. Elég szép volt bent a látvány, de megyek tovább, mert nem akarok itt zavarni, mert nem akarom, hogy kiszúrják a GoPro-t, aztán... Na, nem illik. Specialty kávézóba jöttem. Na, egy elég kis komoly kávézóba jöttem. Ezek ilyen zabosmánást, ami nem tudom milyen itt amúgy. És ilyennek kell várni a kávémra. Egy filterkávét kértem. Várni kell rá, mert nagyon sokan vannak, így néz ki a kávézó. Itt van pörkölő, és mindjárt megmutatom. Na, megjött a kávém. Nagyon jó illatú van. Ez egy kenyai kiambara kávé. Kóstoljuk meg. Hát azt kell mondjam, nagyon jó kis hely. Finom a kávé. Viszont nagyon sokan vannak, nagyon sokan jönnek, folyamatosan jönnek. Jó kis hely. Ott találtam. Hot Numbers. Gyertek el! Na, indulok hazafele, közben kifele még, és hát nem hazafele, hanem tovább. Kifele még mutatom, hogy mi hogy néz ki, aztán mehetünk. Thank you, bye. Thanks, bye. Hát ez egy nagyon jó kis kávézó volt. Az, hogy a varrógépnek a lába volt az asztal lába, ez király. És mehetünk tovább. Ezt muszáj levideóznom, főleg a Szandrának. A sima fiatal szebb, ez olyan felfújt. Itt látok megint 2 templomot a messzeségben, szóval elmegyek, azt megnézem. Aztán hátra találkozok még itt útközben olyan dologgal, amit nem láttam még. Na, és akkor itt egy olyan telefonfülke. Cambridge Egyetem. Ez még valami színház lehet, vagy valami nem színház, hogy hívják? Nem tudom, múzeum. Fitzmillian múzeum. Hát nézzünk körbe. Lehet, hogy fizetős, akkor nem megyek be. Be lehetett jönni, csak meg kellett adni a táskát. Nem tudom, milyen múzeum lehet, ilyen régészeti, ahogy látom. Valami egyiptomi cuccok ezek.
Na, hát lent valami egyiptomi őskori cuccok voltak. Most följöttem, itt most nem tudom milyen terem lesz. Festmények. Na, hát az emelet jobb oldalán festmények voltak, most menjünk hát a bal oldalára. Ahogy láttunk, középen lesz valami hangterem itt. Hogy ide is bejövök utána, csak most megnézem a bal oldalát még. Na, hát láttam egy szép előadást is, megnéztem ezt a múzeumot. Milyen jó, hogy itt vannak ilyen lehetőségek, nem? Benn még megy a hang, koncert. De nekem ideje tovább állnom. Na, ez volt a Fritz William Múzeum. Örülök, hogy bejöttem, mert azért ritkán lát ilyet az ember, főleg ugye ingyen volt. Jó élmény volt. Bejöttem most valami templomhoz. Nem is tudom, mi lehet ez. Szerintem kezdek közeledni a belváros fele. Figyeljétek, mennyi plakát. Na, itt is van valami. Corpus Christi College. Az a legjobb az egészből, céltalanul megyek és tök jó helyeket találok amúgy. Harry Potter rengeteg. Na, jutottam végre a folyóig. Itt vagyunk most. És az állomás, a vonatállomáshoz. Nem is látom, hogy hol van. Itt van a vasútállomás. Innen eljöttem idáig. Összességében szép város amúgy nagyon. Ahol ott sok ember volt, ott mind ilyen egyetemek voltak. Aztán nem tudom, hogy mi van vasárnap itt, de mindenki jött ki a suliból. Fasz. Aki angol, azt tudja. Itt meg van egy nagy tér szembe velem.
fociznak az emberek, meg nem tudom mi az, amit így dobálják a labdát ilyen bottal. Squash, nem squash, quidditch. Ki van már nyírva a hóvirág. Amerről jöttem, ott láttam még egy botanikus kertet, lehet, hogy oda bemegyek. Aztán tényleg indulok hazafele. Velem szemben van egy ilyen édességbolt, ott a sarkon. Benézek, mert kíváncsi vagyok, hogy milyenek. Milyen édességek vannak itt. No hay chucherías como la de Madrid, ¿eh, papá? No. Que tenía planta baja. Minden ízű drozsé. Bagoly Berti féle minden ízű drozsé. Béka, ugrálós béka. Nagyon király. It works? Yeah, I think it does. Ide értem valamilyen piacra. Private car. Best car. Pékáruk, zöldségek, minden, ami van egy piacon. Csak jól néz ki itt. Úgy érzem, hogy plázába keveredtem. Pedig nem direkt. Ékszerek, Super Dry Store. Itt mindenkinek olyan van amúgy, az otthon meg milyen drága. Jó nagy, ilyen félig kültéri, félig beltéri. Tele van emberrel itt is, mert miért ne? Vasárnapon. De hamar kimegyek inkább, mert éhes vagyok és enni kellene valamit.
sokan vannak. Nem vettem olyan izét, minden ízű drazsét megbántam, valahol kéne venni. Hát lesz még valahol ilyen volt. Volt kolbász ízű, meg minden, megbántam, mert drága volt hirtelen, 4 font. Hú, MacBook volt. MacBook boltban vagyok. Egy MacBook Apple volt. Próbálom Szandrát hívni, hát ha tudok vele beszélni egy picit. Szia! Hallasz rendesen? Mutatom, hogy hol vagyok. Mi? Nagyon jó. Ez komoly azért. Van itt minden. Na, bejöttem egy botanikus kertbe. Ott vagyok, a nyílnál. Elég nagynak tűnik. Itt vannak hóvirágok, meg minden hülyeség. Majd útközben felfedezem. Azt mondta a csávó, hogy ha túl erős lesz a szél, akkor be fogja zárni az egészet. Szóval sietnem kell. Rakjuk. És akkor... Ez valami Solar Hub. Hú, de jól néz ki. Otthon ilyet lehetne nyomatni. Ilyen kis tasakokban vannak a növények, és milyen szépen néz ki. Levendulák. Mindegyik másfajta, ez mind másfajta levendula. Rozmarin, az összes rozmarin, mindegyik másféle rozmarin. Úgy néz ki, mint egy ilyen tuja, vagy nem is tudom, ilyen sövényszerűség. Ez a nagy épület itt mellettem. Ez magánterület, ez valami oliva valami. Fasz. Jó nagy, ez egy ilyen erdőszerűség amúgy. Kaktuszházban vagyok. Ez nagyon menő, mekkora nagyobb, mint a fejem. Itt meg a kék agávé. Ebből készül a tequila, nem? Menjünk tovább, ezt tetszik. De szépek, Szandra, az biztos tetszene neked. Ez már ajtó.
Ilyen helyekre jut az ember, nem? Ez nem tetszik, ott ilyen babok vannak. Na és itt mi van? Mi nem rakják le itt a kincset? Itt van nagyon nagy a pára. Nem akarok hangosan beszélni, mert vannak itt azért. Ez ilyen esőerdő. Nagyon meleg van, párás az idő. Nem is tudtam, hogy vannak ilyen helyek. Ilyen ezek az állatok, már csak az kéne ide amúgy egy pár maki, vagy ilyenek. Ja, majd fűtenek radiátorral, aha. Fújjam a szél. Na, ez valami hegyvidéki terület. Aha, itt hideg is van, meg olyan, mint a fújna a szél. Csak így nagyjából mutatom, mert annyira nem túl izgalmas szerintem. Tulipán. Alattam a Continent Apart. Kontinentális éghajlat. Vagy mi lehet ez? Ez nem olyan izgi. Esőerdős az nagyon király volt. Ez nem mi van? Sziklakert van itt, egy ilyen régi nagy fa, meg egy nagy tó. Na, ezen át vagyunk szépen. Remélem belesek. Nagy nád. Körbejártam az egészet, most itt vagyok, itt elmegyek és akkor megyek vissza kifele. Halastói környezet. Ez is elég élethűre meg lett csinálva. Nádaknak a fajtái. Tehát most ennek nincsen szezonja, gondolom, aztán nem sok látnivaló van, viszont az a fura, hogy nem látok állatokat. És
se egy béka, se egy hal. Semmi. Na, vissza is találtam a vasútállomáshoz. Ott van szembe. És így végére már megnyugodott a szél is, meg minden. Sikerült végre live-ot is csinálnom. Volt egy néző is, szóval ennél szebbnek nem is lehetne itt. Bemegyek, azt nem tudom mikor megy a vonat, majd egyszer megy. Lehet, hogy bírom hazáig, aztán majd otthon fogok lenni csak. Ez majd mindjárt kiderül. Ez volt Cambridge-ből a bejelentkező videó. Szabó Richárd Official. Iratkozz föl, meg mit szoktak mondani, meg subscribe. Csá! Mi az, hogy csá? Na csak csá! Bejöttem itt a vasútnál egy kis boltba, itt tele van ilyen gyors kajákkal. Mondom, hogy kiutazik az, hogy meg tudja enni, csak hogy melegíted meg? Gyümölcsboxok. Jóha. Valami szőlőt kéne enni, vagy valami finomságot. Legyen egy Red Grape. Ne? Széd lesz? Nem. Ezt fogtam meg, ez lesz. Kis gyümölcs nem árt. Húsvéti tojás. Star Wars figurák. Álljunk be a sorba fizetni. Na, amúgy eszembe jutott, hogy van nekem még otthon egy felszólni, amit tegnap vacsiról, mert nem ettem meg, szóval azt fogom vacsorázni. Vonatom a 7-es vágányról fog indulni. 10 perc múlva, szóval arra sikások a párni szerencsére. Itt a szőlőm, az elnesizom, aztán otthon ebédelek majd. Elég nagy állomás ez amúgy. Bár azért nem egy keleti pályaudvar. Majd Londonban leszek kíváncsi a King's Crossra. Na, elfoglaltam a helyemet. Megpróbálom, nem tudom, valamiért nem töltött a laptop a telefonomat. És megpróbálom feltölteni. Aztán nem sokára indul is a vonat. Jó kis napon vagyok azért túl. Bejártam sok mindent szerintem. Lehet, hogy volt, amit kihagytam és meg kellett volna nézni, de hát... Londonban majd, hogyha egyszer megyek, úgyhogy egész napra, akkor biztos egy ilyen hop-on, hop-off busszal kell menni, és akkor úgy megéri.